Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Kávébár Bazáron. Most meg gyertek velem, nézzünk körül a rendezvényen, kik vannak itt és milyen kávékkal készültek nektek idén. Van Sanyját, mi újság nálatok? Sziasztok, üdvözlök én is mindenkit. Kijöttünk itt a Goodluck csapatával, várjuk egyébként a kedves vendégeket. Milyen kávéval készültetek? Többféle tétel van az állandó Natur Brazilunca blendünk. Hoztunk egy Natur Hondurasit, egy mosott Guatemalát, ezt filteren és presszón is meg tudjátok kóstolni, a többi pedig presszón. Mit gondolsz egyébként, mit vársz az idei évtől kávés fronton? Hogy én mit várok? Hűha, ez egy jó kérdés. Ugye tavaly fölmerült a presszó, például ugye mikor lesz 1000 forint a presszó, ez egyszerűen egy érdekes topik volt. Ebben az évben én személy szerint azt várom, hogy például a kávék feldolgozása az tisztázódik-e, vagy hogy mondjam, tehát ugye volt... Az a cheat. Igen, volt is erről ugye podcastetek. Erre én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez mennyire fog kitisztulni. Egyébként meg csak annyit tudok remélni, hogy szerintem azért az utóbbi éveknek ugye a mélylemente, ugye Covid stb. Az azért visszafelé fog. Ugye, ha jól rémlik, vagy nem tudom, most első talán több kiállítót is látok, mint tavaly. Szerintem ez egy jó jel. Mindenkit itt a Portioli standján. Mi újság itt, hogy érzed magad, és mit kóstolhatnak nálatok a kedves vendégek? Köszönöm szépen, nagyon jól érzem magam. Nagy várakozással tekintünk a mai és a holnapi nap elé. Főleg a Single Origin kávékra koncentrálunk. 4 fajtát lehet nálunk kóstolni, illetve inkább azt mondanám 5, mert van egy gurmán kávénk is, ami többfajta arabikából tevődik össze, illetve van a 4, az etióp, az India, a brazil és a Honduras. Szerintem ez lesz a sláger, illetve hamarosan elkészítjük, vagy nekiállunk elkészíteni kávés, mi ez, jégkása. Mit vársz egyébként ettől az évtől kávés fronton? Kávés fronton? Én úgy gondolom, hogy a fogyasztás növekszik. Minél kevesebb lesz a világpiacon a kávé, minden drágább, annál inkább koncentrálódik a gurmán kávék felé, mondjuk így a Single Originek felé, ezért is jöttünk ezekkel, és nem keverék kávékkal. Ez egy igen érdekes felvetés, hogy milyen trendek érkeznek ki 24-be. Ugye volt itt már szó a fermentációról, volt szó a cheat kávéról, volt szó már arról tényleg, hogy a Single Origin teret nyerhet. Érdekes, és kíváncsi vagyok a többiek mit mondanak. Baristas dance as the beats keep the beat. Tables patter, conversations ignite. In this buzzing scene, I feel so light. Sip the joy, feel alive, take a chance. Let the groove bring you to the Amíg a Samurai Shoelace-nél megbeszéljük, hogy mit mondjanak a kérdéseikre, addig elmondanám, hogy még egy ilyen nevű brandet én még nem láttam. Egyébként nálunk specialty kávékapszulákat lehet kóstolni, mi ezeket gyártjuk. Gyakorlatilag különböző termőterületekről 6 féle kávét tudtok kóstolni nálunk, hogyha erre jöttök. Van egy fantasztikus etióp kávénk, a Vorka, Jirgesöp régióból, ezt igen, itt látható, ez most debütál itt a rendezvényen, ez mától elérhető a kínálat. Ó, halljátok, hogy első kézből kóstolhatjátok meg ezeket a kávékat. Ezen kívül még megkóstolhattok egy fermentált kolumbiai kávét, ez a Tabila Roca, ez egy nagyon-nagyon különleges ilyen lekváros édességű kolumbiai csoda, és megkóstolhattok még egy kosztarikai, egy guatemalai, egy El Salvadori és egy perui koffeinmentes kávét is. És egy ilyen érdekes, megfogadhatatlan kérdés, mit vártok a 2024-es évtől? Nézek itt most mindannyiótokra. 2024-es évtől azt várjuk, hatalmas ismertségre teszünk szert a kávés piacon, és elkezdjük ledominálni a világ kávékapszula, specialty kávékapszula kínálatát. Marci azt mondta, hogy bemondtok valami nagyot, de hát ez minden? Elsőre elég lesz a világ, aztán kicsit megyünk a naprendszerre. Így már tetszik. Köszönöm szépen. Srácok, ha érdekel titeket ez a fajta kapszulás kávévilág, akkor pláne nézzetek el ehhez a standhoz is, ahol ezek mellett a kávék mellett tudtok beszélgetni a srácok arról, hogy egyáltalán hogy működik ez az egész történet, hogy készülnek a kapszulák. Ugye a Kávébár Bazár nem kizárólag a kávéról szól, hanem elég sok minden más is meg lehet itt kóstolni, akár a Good Spirit kategóriában nagyszerű italokat. Ugye ezzel kapcsolatban látogatunk most meg egy standot. Sziasztok, nálatok mit lehet kóstolni, mit érdemes rólatok tudni? Sziasztok, én a Collective Warehouse Kft. Képviseletében vagyok itt. A mi prémium alkoholos italokat forgalmazunk elsősorban, és
ma párlatainkkal vagyunk jelen, tehát kapni nálunk gint, tekilát, vermutot, illetve különböző likőröket. Mit gondolsz, mit tartogat számotokra a 2024-es év, mik a terveitek? Az talán egy hosszabb beszélgetés volna, de röviden összefoglalva remélem, hogy sok jót. Amiben viszont biztos vagyok, hogy ez a vermutnak az éve lesz. Lesz ennek kapcsán majd több kerekasztal beszélgetés, arra nagyon kíváncsi vagyok itt a rendezvényen, illetve tényleg a vermutos és az alkoholmentes, vagyis az alacsony alkoholos italok szerintem előtérbe fognak majd jönni ebben az évben. Srácok, a kávé és az alkohol ilyen értelemben mindig jó páros tud lenni. Érdemes ide is eljönni, akár még én mindenkinek javaslom. Én régen nagyon gyakran csináltam azt, hogy kértem egy olyan kávét valahol a valami standon, ami nekem nagyon ízlett, de eljöttem egy ilyen alkoholos standhoz, és kikunyeráltam egy olyan szeszt, ami szerintem izgalmas volt összekóstolni. Én még annyit hozzáfűznénk, hogy mégis hogyan fűzzük össze ezt a kettőt. Nálunk egyébként van egy Negroni variáció a standunknál, amit egy El Salvador kávéval hoztunk össze. Ez úgy néz ki, hogy a kávébabokat a vermutunkba áztattuk hosszú időn keresztül, majd ezek után egy kakaós keserűlikőrrel és egy ginnel hoztuk össze, szóval igazából a Negronit átformáltuk kávénak az ízvilágára. Engem meggyőzött, én biztos fogom próbálni. Talán nem kell különösebben bemutatni a hátam mögött lévő márkát. Szia! Mit kóstolhatnak nálatok, akik kilátogatnak hozzátok? Alapvetően 2 kávéval készültünk ide a rendezvényre. Egy 100-as arabikát tud megkóstolni a kedves vendég, illetve egy 70-30-as keveréket. Nagy márkáról lévén szó. Ti hogy vagytok ezzel? Gyakran jártok ki vele ilyen rendezvényekre, vagy ez az első nektek most így? Hát nekünk ez az első, és ez egy kicsit ilyen kis szimatolás is az, hogy ugye hogy fogadja ugye a célközönség. Ugye egy mainstream márkáról beszélünk, ugye ezt mindenki tudja, de én azt gondolom, hogy van létjogosultsága Magyarországon, igenis ugye ennek a kávénak. Szerintem ez nem is kérdés, aki így közelíti meg a kérdést, az nyugodtan várom szeretettel beszélgetésre, akár a konferenc stúdióban is. Ez szerintem egy örök harc lesz ez, hogy nagy márka, kis márka, speciality, nem speciality. Szerintem érdemes erről beszélgetni, de helyén kezelve. Ilyen Lavazzát már láttam Forma 1-ben is, úgyhogy nekem onnantól kezdve nekem szívem csücske volt. Ti mit vártok a 2024-es évtől? Mindenféleképpen jobbat várunk, mint a 2023-as év volt, de szerintem ugye ezt mindenki elmondhatja, aki ugye a vendéglátásban valamilyen szinten ugye érintett. Nyilván megvannak a terveink arra, hogy hogyan fogjuk ugye alakítani ugye az idei évünket, de ez egy kicsit üzleti titok is. Ha szeretnétek egy ilyen titokzatos Lavazza kávét kóstolni, akkor ezt is megtehetitek még szombaton és vasárnap itt a 2024-es kávébárbazáron. De nem csak a kiállítókról szól a rendezvény, hanem nyilván a kilátogatókról is. Egy nagyon régi fórumtárs és kávés, nem tudom, kávéfan, szervusz Zoli. Mondasz nektek pár szót arról, te hogy érzed magad itt a rendezvényen? Mióta jársz ilyen rendezvényekre? Hát talán amióta van rendezvény, azóta mindig eljövök. Ugye egy évben egyszer azért, vagy kétszer, mert ugye van ez is, meg a kávébár is. Győrből jöttünk, tök jó a hangulat, mint mindig. Hogy érzékeled egyébként? Ez kisebb, nagyobb ez, mint az elmúlt években? Nyilván volt egy Covid időszak, amikor abszolút nem volt ilyen rendezvény, és ugye a kávénapi rendezvényre gondoltál, hogy a kávénapi és a kávébárbazár, ez a 2 nagy rendezvény van. Így van, erre a 2-re gondoltam. Én úgy látom, hogy olyan, mint tavaly, tehát én nem látok változást, tök jók a kávék, ugye nap előre haladtával már a hangulat is egyre jobban felpörgünk, sok ismerőssel találkozom. Itt vagyunk a Marzokó standján, és amint úgy gondoljuk, hogy vannak itt azért újdonságok, úgyhogy szeretném azt megkérdezni, hogy akik kilátogatnak ma a kávébárbazárra, azok milyen újdonságokat láthatnak nálatok? Lamárcokol februárban mutatta be az új minit, mindjárt oda megyünk, illetve tavaly novemberben a Strádát, ez a 10 év után az új Strada modell, úgyhogy ez a 2 újdonság van, ami látható. Van egy kicsi és egy nagy újdonság, akkor mondhatjuk. Nézzük is meg közelebbről azt a 2 gépet, ha tudjuk. Hát igen, az új Strada, újra gondolva a gombok, mérleg most már majdnem az X-be széria, ebbe az S-be ez rendelhető extra, kicsit új az egész kinézete, műszakilag, új preheating system, sok-sok kis apró csiszolgatás. Jó látni, hogy nagy cégek sem lustulnak el, nem újítanak. Ti nem először vagytok már, nem árulok el nagy titkot, nem első alkalommal vagytok ilyen kiállításon. Mit gondolsz egyébként a bárbazár, úgy általában, hogyan alakultak mostanában a látogatószámok? Mit gondolsz erről a magyar kávés kultúráról? Érdeklődnek jobban, vagy a Covid után történt valami fellendülés? Persze, van egy kis átalakulás, hogy amikor a legelső kávébárbazáron is ott voltunk, akkor ugye erősen szakmai vonal volt, és most már
látható, hogy igazából mindenki eljön, úgyhogy a lakossági vonal is sokkal erősebb, és egyre erősebb, úgyhogy abszolút szerintem pozitív, meg hát ez az egyetlen értékelhető kávés rendezvény az országban egy évben, úgyhogy szerintem itt mindenkinek itt a helye. Ti mit vártok a 2024-es évtől kávés, gépes fronton? Abszolút, én azt gondolom, hogy most már mindenki drámákból fölébred, és akkor, de ez látható is, mert nagyon erősen indult az év, a tavalyi év is sokkal jobb volt, mint az előtti, úgyhogy szerintem most igazából úgy minden, én azt gondolom, hogy ilyen újraéledés lesz úgy az egész vendéglátóipar számára, úgyhogy szerintem jó lesz. Nagyon sok helyen, ha betértek egy kávézóba, akkor marzokógéppel készítik majd a kedvenc kávétokat, de hogyha szeretnétek mondjuk otthon is egy ilyen marzokógépet, akkor ha jól értelmezem, most van egy olyan opció, ami eddig még talán nem volt, ilyen szinten legalábbis. Hát ez nagyon, nagyon cuki. Erre mit érdemes tudni? Ugye ez az új Mini. Tavaly mutatták be a Mikrát, tehát most már sokkal kisebb és gépet is lehet otthonra, hogyha méretbeli problémák vannak, illetve tavaly év közepén a Pico, ez egy Lamarcokónak egy saját őrlője, rendkívül gyors, konikus kés, közvetlenül, ahogy látjátok, a kések közül a korból hullik ki a kávé, nincsen pangó kávé, úgyhogy igazából egy teljes szettet tud most már Lamarcokótól az ember venni, ami pici, ügyes, gyors, csöndes. És gondolom olcsó is ráadásul. Az a legbiztosabb. Most teljesen spontán még feltennék egy kérdést. Figyelj, mi újság ezzel a DeLongis történettel? A DeLongis történet amúgy egy régi történet, csak most lett felkapott. Ez egy 4-5 éves történet. Az amerikai tulajok egy része már megöregedett, nincs utód, és akkor a DeLonghi család nem a cég csoport, hanem a család vette meg egy részét a Lamarcokónak, amit most lett kicsit kibővítve, és most került igazából DeLonghi csoporthoz ez a tulajdonrész, de amúgy a mindennapokra semmiféle hatást nem ültettek oda senkit, nem történik semmi, ugyanúgy megy tovább a történet. Nyilván 10 év múlva visszatérünk erre a témára, kíváncsi vagyok én is, de egyelőre nincsen se technológiailag semmi ilyen hatás. Nyugodjon meg mindenki, nem jönnek a 30 000 forintos marzokók, vagy a 5 millió forintos DeLonghi. Nem nagyon tudom elképzelni egyelőre. Ha kilátogattok a 2024-es kávébár bazára, akkor többek között találkozhattok a Sanremo standjával is, ahol szebb gépeket tudtok megnézni, megtapogatni, illetve nyilván akár kóstolhatnak is itt az ide látogatók. Mi az újdonság nálatok most? Természetesen a kávégépekkel foglalkozunk, a Sanremo magyarországi képviseleteként. Egyrészt kihoztuk az állandó bestsellereket, a Café Racer termékcsaládot, másrészt a multiboileres U egy karos kávégépet, ami általában a honbaristák között sikeres, illetve a Sanremo újdonsága az X1 őrlő mellett D8, ami világújdonságként egy kazános kávégépben testesíti meg azokat a paramétereket, amit eddigiekben még csak multiboileres gépek tudtak prezentálni. Gondolok itt elsősorban víz-hőfok stabilitásra, az állíthatóságra, vagy a fejenkénti variációkra, akár különböző profilokat is beállíthatsz a kávéban, illetve nem utolsó sorban a letisztult egyedi modern design, ami egy belépő modell családnál szerintem nem utolsó. Igen, a Sanremo azt hiszem mindig elég erős volt ebben. Hát most nem fogom túl dicsérni, hiszen mi is egy ilyet használunk a kávézónkban nagy megelégedéssel. Egy rozsdás vált. Pontosan, gyertek el az Árcsaimizben, nézzétek meg, hogy rozsdál el egy ilyen kávégép. De viccet félretéve, ugye az új kávégépek nagyon szépek, ez az X1 őrlő is egy nagyon izgalmas termék. Hogy látod egyébként, mit vársz a 2024-es évtől? 2023-as évet mindenki ismeri, mivel mögöttünk van, mindenkit megrángatott itt a különböző gazdasági, politikai és energiaválság, egyebek. Erről szerintem felesleges beszélni. Mi is megéreztük ezt, amellett, hogy fejlődtünk. Az éves árbevételünk kevesebb volt, mint az előző év, viszont mi készültünk az idei évre, nem csak az anyavállalat, ahol szintén komoly változások történtek, hanem mi is Magyarországon. Egyrészt a Sanremo Training Centrum meg fog szűnni, helyette lesz egy másik Sanremo Training Centrum, ami közel 3-szor akkora lesz, ahol valószínűleg együtt fogunk dolgozni egy barista akadémiával is, és szeretnénk helyet adni a kávé szakmakrémjének, gondolok itt cupping eseményekre, közösségi eseményekre. Erre sokkal nagyobb hangsúlyt fogok fektetni. A pénzügyi dolgokról nem beszélnék, mert egészen biztos, hogy sokkal komolyabb
darab évet fogunk zárni, hogyha nem jön világégés vagy valami hasonló. Részben az anyavállalati fejlesztéseknek, részben a gazdasági helyzetnek, meg remélhetőleg a munkálkodásunknak és az ügyfélkör bővülésének köszönhetően. Mindenképp kívánok mindenkinek eredményesebb évet. Ez már egy évértékelő beszédnek is megfelel. Szerintem ez egy nagyon izgalmas történet, amit itt hallottunk, úgyhogy kövessétek szerintem nyomon ti is, hogy hogyan alakul majd ez a Sanremo Training Központ, illetve gyertek ide ki a standra, nézzétek meg az új gépeket, olvasgassátok a Sanremo-nak a nem tudom bibliáját, ahogy látom, és beszélgessetek itt az itt lévőkkel, ha érdekel titeket az, hogy milyen újdonságokat tartogat a Sanremo 2024-ben is. Itt vagyunk a Mayer standjánál, hiszen nem élet az élet egy kis édesség nélkül, egy kis íz nélkül. A Mayernél pedig nagyon érdekes szirupok vannak, erről fogunk kicsit beszélgetni. Szia, mi újság nálatok? Milyen újdonság van mostanában a Mayer környékén? Sziasztok, köszönjük a lehetőséget, Budakesziről érkeztünk a Mayer szörpökkel, illetve egy különleges dologgal, ami a tonik jégkásánk, amit a tonik szörpünkből készítünk, és meg is tudjuk bolondítani egy kis ginnel. Ugye ez az, amit akár kávéval is lehet készíteni, hogy akár egy espresszó tonikot is el lehet így készíteni, vagy espresszó tonik jégkását. Abszolút, ez célunk is, hogy népszerűsítsük a tonik szörpünket, kiváló espresszó tonikot lehet belőle készíteni valóban. Mi újság nálatok? Ti elég gyakran jártok ilyen rendezvényekre. Mit gondolsz a mostani idei kávébárbazárról? Nagyon pozitívak a benyomásaink, szerencsére teltházzal megyünk, nagyon sok látogató van, nagyon kedves emberek, úgyhogy igyekszünk népszerűsíteni a termékünket, megismertetni minél több emberrel. Mit látok 24-től? Ugye a 2023-as évről elég sok jót, rosszat, de főleg rosszat lehet talán elmondani. 2024-re hogy tekintetek? Nagyon pozitívan tekintünk a 24-es évre, 23-ban is ugye igyekeztünk a nem olyan pozitív körülményekhez igazodni, de nagyon nagy előrelépést várunk 24-től, ami akár a fogyasztás növekedésbe, így akár a rendezvényekbe is meg tud mutatkozni. Mutasz nekünk ebből a jégkásából, hogy néz ki a valóságban, meg rá is kóstolunk, hogy tudjunk nektek valamit mondani, ugye csak mindent a nézőinkért. Úgyhogy megmutatod kérlek, hogy néz ki ez a tonikos szörp? Hogy csapolok nektek ebből a nagyon finom jégkásából. Ugye és ugye maga a gin tonic jégkása formában. Ezt tudjuk megbolondítani a málnás ginünkkel. Ne viccelj, ízorgiát várok. Ne felejtjétek, szombaton, vasárnap tart ez a kávébárbazár, és már most elmondanánk, hogy figyeljétek az eseményeket, a hirdetéseket, hiszen érkezik a kávénapi rendezvény is, illetve már most érdemes bekövetni minket akár YouTube-on, akár TikTokon, kövessétek a konferencet. Parancsolj, kedves egészséged, de remélem ízleni fog. Köszönöm! Szerintem gyertek és kóstoljátok meg!